Szeretlek, de a Star Trek-et legalább annyira is legyünk igazságosak, a film előbb volt. Kapitány naplója, csillagidő 8169.7. Az Enterprise épp most fedezett fel egy újabb furcsa bolygót a Gamma Falloppia rendszerben. Mr. Zulu, 9-es fokozat! Emberek, ez egy veszedelmes küldetés. Lehet, hogy egyikünk meg is hal. A felderítő csapatagjai jó magam. Mr. Spock, Dr. McCoy és Ricky zászlós. Na baszki. Hello, William Shatner vagyok. Lerobbant a kocsim. Épp a TV család összetartó erejéről kéne beszédet tartanom. Akarják hallani? Nem kösz, még lemaradok a Bajor Kolbi büfé asztalról. Várjon csak. Imádom a kolbászt. Na akkor jöjjön velem, szerintem belefér Lois bőrkatyájába. Majd átöltözöm a kocsiban. Egyszerűen nem tudom elhinni, hogy tévézés helyett itt hennyélek. Mondom, hogy ez sokkal jobb, William. De akkor lenne igazán jó, ha a családom is itt lenne velünk. Jesszus, egy perce még sütött a nap, most meg szakad. Vegyük le a cipőnket és fussunk haza mezítláb. Griffin, maga megőrült? Mezitláb. Ez nem biztonságos. Majd, ha jobb lesz az idő, tanítalak vezetni. Állj félre! De anya, azt sem tudom, merre van a félre. Igaza volt, Peter. Sosem éreztem magam ilyen jó. Úristen! Basszus kulcs! Elütöttem William Shatner. Minden elsötétül, haldoklom. Sugároz fel, Istenem! Na, ezt nem gondoltam volna.